A Dráva partjára érkeztünk, Drávasztárára. Itt a polgármester, Matorics Balázs. Egykor sportember volt, most már polgármester. Én az ő napját követem, önök meg kövessék a miénket. Polgármester úr! Szia! Szervusz! Köszönöm, hogy fogadsz. Én köszönöm, hogy eljöttél. Így kell szólítani téged, hogy polgármester úr? Nem így kell. Nem szoktak. Csak hivatalos helyeken szokták ugye ez, de nem, de ugyanolyan ember vagyok, mint a többi, attól függetlenül. Nagyon szép a település. Azt szoktam mondani, hogy annyi örömet és boldogságot, ahány kanyar meg döccenő vezet ide, de itt legalább csend van. Azt mondtam a táblánál, hogy a Dráva parton vagyunk, ezt jól mondtam, ugye? Így van, itt a határ, a falu végén a Dráva part, a kikötőnk, amire nagyon büszkék vagyunk, szerintem amúgy nagyon szép hely, és ez egy jégköve itt ennek a térségnek. Nem sokan ismerik sajnos, de hát reméljük majd ez változik. Majd ezután. Így van. Invitálok az irodádba egy kis Amikor Szigetváron éltem, akkor én nagyon sokat hallottam Drávasztáráról. Mit kell tudnunk erről a településről a polgármester szemével? Hát ez a település, ez egy horvát-magyar falu, többségében horvát emberek élnek itt, és majdnem, hogy mindenki tud itt horvátul. Ez az ilyen Dráva menti pár település van, ami ugye, de horvátok lettek betelepítve. Ugye ezt Dudás Gyula barátunk az idősebb, ő volt se sokáig a horvát önkormányzat elnöke. Ő múltkor is egy nagyon érdekes előadást tartott itt a Nemzetiségek napján, hogy a motoricok ugye honnan lettek betelepítve túloldalt, a Dráva partról jöttek ide, akkor Boszniából ugye még régen, és így állt össze maga ez a falu régen. Úgyhogy mi ezt is próbáljuk képviselni, a tradíciókba továbbvinni, hogy a horvát kultúra, hogy a magyarra ötvözve ez itt így megmaradjon. Saját tamburazenekarunk is van, a Biszeri Dráva, úgyhogy próbálunk minden téren. Miről a leghíresebb egyébként Drávasztára, mit gondolsz? Már úgy értem, hogy a környéken. Drávasztára? Hát, hogy horvát, akkor a katolikus, tehát ez a katolikus falu, itt mindenki katolikus, egy gyönyörű templomunk van, és ugye sorba, tehát ez az Ormányságban vagyunk, de Drávasztára ez már nem az Ormányság, a következő falu Dráva az, mindenhol reformátusok vannak, és ez a katolikus gyöngyszám még megmaradt ugye a horvát részről, és a Dráva part, és az miatt szerintem, ami szép, megy itt a 3 folyó bicikli útvonal, ami miatt jönnek ide, meg kenusok is túrázni. Úgyhogy hát én mondjuk elfogult vagyok, de szerintem egy gyönyörű kis falu, aki a nagy Nyüzsgésből le akar jönni, kiváló. Én mondjuk imádom, de ugye elfogult vagyok. Mesélünk még majd róla, de Isten nyugtassa, édesapád volt a polgármester előtted, és ugye folytatod a hagyományokat, akkor te ezek szerint itt is nőttél fel. Milyen volt itt gyereknek lenni? Nagyon jó volt. A nagyszüleim, most már csak a nagymamám él, 86 éves, édesapámnak az édesanyja. Nagyon sokat voltam itt gyerekkoromban. Itt lakik a Petőfi utcában, rengeteget játszottam itt az igazi gyerek dolgokat, itt tudta megélni az ember a gólyalábtól a nádszövésig, az állatokat, úgyhogy nekem nagyon jó emlékeim vannak itt. Utána ugye én elkerültem Pécsre, sokáig ott voltam, de mindig haza jártam, és akkor segítettem édesapámnak a rendezvényeknél, ugye vendéglőnk van, de én is vendéglátós vagyok alapból, édesapám is az volt, úgyhogy nekünk az ilyen élet feladatunk, célunk a kiszolgálni ugye az embereket, és hogy mindenki jó érezze magát. Én így próbálom magát a falut is irányítani, a vendéglőt is, és igen, előtte ő volt 9 évig a polgármester, és sajnos a Covid miatt kórházban került, és ott elhunyt.
és én mással foglalkoztam előtte, és akkor úgy döntöttem, tudtam, hogy neki nagyon fontos maga a vendéglő, a vendégház, hogy akkor csinálom tovább, folytatom. Utána láttam, hogy ez így kerek, hogy hiába akarok én egy jó vendégházat, egy jó vendéglőt, hogyha olyan emberek irányítják a falut, aki nem fejlődik a helység, nem foglalkozik úgy vele, és mondom, akkor ez így lesz jó. És mondom, megyek és csinálom. Fiatal vagyok, és nekem is nagyon sokat jelent, ugye, tehát mi félig horvátok vagyunk, úgyhogy nekem a szívem fele is horvát, ezért is ápolom én is a horvát testvérvárossal, Szopjéval is, Grubisnapójéval, mindenkikkel próbálom ugyanazt tartani, mint édesapám. Most már nyelvtanulásba is belekezdtem, mert sajnos fiatalon hát nem foglalkoztam vele. Most ilyen fejjel már tudom, hogy ez nagyon jó lett volna, jó lenne, de ez is benne van, hogy most meg kell, hogy tanuljak, és szeretnék is horvátul tudni. Akkor a gyerekkorról beszéltél, akkor talán oda is kellett volna pillantanod a vitrínbe. Van ott egy öv, ha jól tudom, ha így hívják ezt. Azt is tudom, hogy volt nálad a faluban jobb gyerek is, mint te, és gondolom, hogy le legyen kötve az erőd, egy elég érdekes sportot választottál, amiről már természetesen beszélünk, csak azért említette meg, mert van itt egy öv, amiről attól tartok, most mesélni fogsz. Igen, hát nekem amúgy nagy szenvedélyem, és hát 20 évig csináltam versenyszerűen a Muay Thai, a Thai boxot, K1-et is ugye, de maga a Thai box nekem az alap, amit szeretek. De igen, az öv az a VFC magyar bajnoki öv, amit utoljára sikerült elnyernem, de rengeteg országban voltam, Hollandia, Csehország, bunyózni. Németországban sikerült a Muay Thai-ból a világbajnoki második helyet elérnem, még 2016-ban. Sok K1 mérkőzésem is volt, úgyhogy engem ez az, ami élt, tehát ez is ment előtte, ugye én megcsináltam a Thai box, a boxedzőit, a kickbox edzőit is, tehát nincs még mondjuk feladva, csak hát idő hiányában, de szerettem volna edzősködni, és akkor tanítani az itteni fiatalokat itt lent az Ormányságba, hogy tovább tudjam adni, amit tanultam. Én azt csinálnám a helyedben, igaz, hogy a politikához nem értek annyira, hogy rendeznék egy boxgálát, azt aki megnyeri, az lesz a polgármester. Azt kérem tőled, hogy nézzünk körül egy kicsit ebben a gyöngyszemben, a templomban, a faluban, nagyon a fogadóban, és akkor, hogyha belefér neked, akkor szeretnénk még majd veled a saját hajlékodban egy mély interjút csinálni. Rendben, köszönöm szépen, nagyon szívesen körbevezetlek titeket. Szerintem érdemes megnézni ezt a szép kis falut. Azt hiszem, erre mondják, hogy ettől lehet kapura fejelni, ugye? Ettől mi sportoló jobban tudod. Így van. Gondolom minden házi. Minden házi. Itt nálunk saját magunk csináljuk a stiffoldert, a kolbászokat, a tojás házi, csirke, liba, kacsa, birka, mindent tartunk. Próbáljuk a régi hagyományokat, meg azt a idézőjelbe biót itt előállítani, hogy ne. De hát a millió ezt meg is kívánja, amit gondolom utána megmutatsz egy kicsit, hogy mi micsoda. Így van. Egy csomó dolgot megismertem, néhányat viszont nem. Neked erre van időd egyébként? Tehát betartottál ezt, hogy reggelizni, ebédelni, vacsorázni, vagy attól függ, hogy milyen? Nem mindig attól függ, hogy mennyire szoros a program, de hát igyekszek, valamikor csak este eszek. De amikor sportoló voltál, akkor muszáj volt úgy járni, hogy muszáj kell. volt, igen. Akkor muszáj, de így az idő meg ugye be van táblázva az egész nap, vagy oda kell érni, vagy megbeszélésre, vagy az ülésre, és akkor inkább rohanás van. Tehát nagyon sok helyre kéne ott lennem, és nem mindig sikerül. De várjál, most akkor ezt nekem köszönheted, hogy van időd reggelizni, ugye? Igen. Jó, akkor jó étvágyat. Köszönöm. Viszont.
nem véletlenül nálunk itt. Igen. Apu. Édesapám. Elmeséled, mi történt? Igen, hát előtte ő volt itt a faluban a polgármester, 9 évet, és a Covid miatt került kórházban, és ott elhunyt. Így lett az, mert a vendéglőt is, a vendégházat, ezt ő álmodta meg. Ő sztárai, a nagymamám is itt lakik Dráva-sztárán, és neki nagyon-nagyon fontos volt a falu. Így próbálom továbbvinni én is azokat a dolgokat, és hogy fejlődjön. És akkor én úgy döntöttem, hogy akkor indulok a választáson, mert így kerek a történet, hogy fejlődjön, hogy egyre több minden lehessen itt. És tudom, hogy neki mennyire fontos volt, és akkor ez miatt folytatom tovább az álmát, és de nekem is nagyon fontos maga Dráva-sztára, a sztáraiak, és most már én is ugyanúgy. Vigyázz, mert figyelj rád. Tudom, azért is van mindig itt fönt, hogyha bármi van itt, bármi történik, azért lássa meg, itt legyen velünk mindig. Itt a faluról látom, hogy vannak képek. Igen. Ezeket apukád gyűjtötte össze, gondolom, és azért rakta ki. Így van, így van. Neki nagyon fontos volt a régi dolgok, a régi sztáraiak, az egész falunak a múltja, és én is próbálom tartani a tradíciókat tovább, ezt ő kezdte el, és akkor itt rajta van a régi, a TS időktől kezdve, nagypapa, a sztáraiak, a régi tamburások, még akkor néptánc csoport is volt, és akkor így, hogy ezt mindent lássanak, ugye. Mert ugye ez egy horvát-magyar falu. Amúgy igen. Itt a nagy részt mindenki tud horvátul. Csak te nem. Én sokat megértek most már, igen, sajnos fiatalon sajnos nem tanultam meg. Édesapám az perfektül tudott beszélni, de így, hogy Szopja testvérvárosunk is, és a horvátokkal nagyon jó kapcsolatot ápolunk. Ő díszpolgár volt, ő Grubisnopójéban is, és Szopjéban is megkapta ezt, úgyhogy nagyon jó így én is nekiállok, mert nekiálltam már tanulni. Úgyhogy én is szeretném ugyanezt is továbbvinni. Többen figyelnek téged, mert itt van anyai ágon a dédi, ugye fönn van a falon a dédapád. A dédapám, ő a apai ágon, a nagymamának az apukája, az, aki a falon szerepel. Ő egy kemény, látszik is katona volt, ő is. Igen. Egy kemény ember volt. Hát te se lettél puha. Ugye? Hát attól függ. Hát így van. A sportot, amire céloztam igen, már igen. Az elején. Örülök, hogy pont erre jártál. Nemrég néztük meg a volt párodat, aki most is figyel ránk onnan föntről. Gondolom nagyon megváltoztatta az életeteket. De most mivel Balázsról van szó, meséld el nekem, hogy biztos voltál-e abban, hogy tudja folytatni azt, amit a férjed elkezdett? Nagyon nehéz lesz erről beszélni. Valójában, ahogy említetted, nagyon megváltoztatta az életünket, hiszen erre senki nem számít. És a mai napig úgy éljük az életünket, hogy ő itt van és segít, és ez valójában így is van. Az, hogy ezt a Balázs tudja tovább vinni, hatalmas nagy káosz volt bennünk, és egy hatalmas nagy kérdőjel bennem, hogy amit egy életen át felépítettünk, megálmodtuk, hogy azt tudja majd valaki úgy vinni, hogy az hozzám méltó legyen. 2 gyermekünk született, a leánygyermekünket megkérdeztük, hogy ő szeretne ebben részt venni. Ő azt mondta, hogy semmiféleképpen nem, és ott éppen érkezett egy gyönyörű kis gyermek, úgyhogy az is keresztül húzta volna a terveket. Aztán jött a Balázs, és ő hatalmas nagy erővel azt mondta, hogy amit apa megálmodott, azt én szeretném továbbvinni, és nagyon jól szeretném csinálni. És természetesen mindenben mögötte vagyok, mindent ugyanúgy csinálok, ahogy a férjem mellett ezt tettem. Én ugyan egészségügyi végzettséggel rendelkezem,
és se én az egészségügyi központban, mint radiográfikus dolgozom, illetve a laborban, de minden szabadidőmet azt tölti ki, hogy a vendéglátás, az apartman takarítása, a mindenféle köcölék, ami hozzájár, az természetesen az én feladatom. Balázs mindenbe támogatom, hatalmas nagy büszkeség van bennem a fájdalom mellett, hogy példaértékű, amit ő tesz, és ahogy ő ezt teszi. Gondolom, hogyha rámerted bízni, az megalapozta, hogy milyen gyerek volt, hogy tudtad, hogy erre képes, és nem csak, úgyhogy nem csak arra, hogy folytass ezt a gyönyörű vállalkozást, hanem hogy polgármester lehessen. Tehát, hogy te mint az édesanya, azért bizalommal kellett legyél, és ezt gondolom megdolgozott érte sázkorában. Nem volt egy egyszerű kisgyermek, azt hozzá kell, hogy rakjam. Nagyon nagy figyelmet igényelt, tehát első körben mindig volt egy olyan érzésem, hogy én nagyon szerettem volna ikreket. Aztán, ahogy cseperedett a Balázs és megérkezett, akkor azt mondta, hogy ebből azért nem lett volna jó, hogyha ikrek születnek. Természetesen már máshogy érem, tehát inkább arra gondolok, hogy a csintalanság és nagyon sok figyelmet igényelt játékban, mindenben. Sok-sok olyan húzása volt, ami azért szülőként nagy kihívás volt nekünk. Elég nehéz volt fegyelmezni, én úgy gondolom, tehát én így gondolom, hogy talán a szülőként a legnagyobb kihívás nekünk egy gyermek felnevelése példaértékűen, és hogy hű legyen hozzánk, tehát hogy ő azt folytassa, amit valójában látott. Balázsnak voltak kitérői az életben, hála Istennek visszatalált ahhoz a kötelékhez, amit ő mintaként látott a szülői házban, és ezt a nagy szeretetet is, hogy mindenért meg kell dolgozni, le kell tenni az asztalra valamit, és a hatalmas nagy szeretetet az emberek felé, és a tiszteletet én úgy gondolom, hogy nagyon jó átadja, hiszen én is így élek, és a férjem is így élt, úgyhogy erre én nagyon büszke vagyok, hogy példaértékűen csinálja ezt a polgármesterséget is, ahogy kommunikál az emberekkel. Én nagyon büszke vagyok rá. Hogy látja az édesanyja? Mi a veszélyesebb, amikor felveszi a kesztyűt és bemegy a szorítóba, vagy amikor a politikába felveszi a kesztyűt? Melyik a veszélyesebb, mit gondolsz? Én egy érdekes ember vagyok, annyira át tudok szellemülni, úgymond, ha egy meccsre mentem, tehát hatalmas nagy szurkolótábora volt köztük, élén én, aki ordított, és tudtam, hogy hatalmas nagy veszélynek van kitéve, de mivel hogy ez az ő álma volt, és hogy a sikerért harcolt, annyira átvettem ezt, hogy vele együtt drukkoltam. A politikai élet, én úgy gondolom, hogy természetesen nem könnyű. Én most azt látom, hogy jelen pillanatban ő nagyon jó helyen áll. És remélem, hogy fogja tudni majd mindig azokat az utakat kiválasztani, ami számára is megfelelő lesz. Hát ez valami gyönyörű, mesélnél róla? Igen, hát úgy szintén ugye még akkor édesapám álmodta ezt meg, hogy legyen itt a faluban is egy kis tó, mert ugye árok vezet végig. Igen. Még azt egyelőre nem töltöttük fel, és akkor itt lett csinálva az a kis tó, és úgy megcsináltuk, mint hogyha vízimalom lenne rá. És a kis házban van a maga az erőmű, napelemről működik, amikor napsütés van, akkor forog a kerék, és szivattyúzza fel a vizet. Raktunk bele aranyalakat, kojippontyokat, hogy ez ilyen víz. Itt szoktak lenni rendezvények? Itt gyerekeknek szoktunk falunapkor vagy ilyen horgászversenyt szervezni. Na, hogy vannak benne alak. Aranyhal és kojipponttyal ugye tele van, meg ilyen valamikor a szalonna sütés szokott itt lenni a falunak. Ez egy ilyen kis parkrész, még vannak ebben tervek, bővítés, körbekeríteni, és ez ilyen szép parkosításra vár. De amikor te voltál kisrác, még nem volt? Nem volt. Hát azt hiszem ez a tó is a 18-ban lett meg 19 valahogy, nem olyan rég. Ezt a fát
Matoric Sándor Dráva-Sztára község polgármesterének emlékére ültették baráti kör. Így van. Az itteni barátai csinálták ezt nekem, mikor hallották, ugye mindenkit megdöbbentett. Tehát Makka egészséges volt, úgyhogy nem gondoltuk, hogy bármi probléma lehet. És ők ültették ezt az ő emlékére, és ide a tóhoz, mert ugye ezt ő csinálta, nekem nagyon fontos volt, díszítgette, csinálták és malmot rá, nagyon szerette, azért csinálták neki. Szerintem egy szép dolog, szép gesztus. És akkor ha jönnek, vagy akár Horvátországban is látjuk, hogy olyan mécses van a barátai, akkor itt. Hát nézd, van vizet bőven. Hát igen. Itt most mit kell tudni? Hát ez valami döbbenetszerű. Hát a Dráván vagyunk, ez van nálunk itt a falu végén. A kikötő? Ez a kikötő, Dráva-Sztára kikötő. Szerintem gyönyörű egy hely. Járnak ide kenusok, motorcsónakokkal, orgászok. De neked ez nem furcsa, én levök döbbenve. Hát ez valami gyönyörű. A homokpad, az meg már Horvátország, ugye? Horvátország, igen. Ott pedig az államhatár, ahol van a tábla, az is már Horvátország. De van itt olyan, hogy Horvátország van jobb oldal, de van magyar terület is bal oldal, mert nem a folyó a válasz. Aha. Teljes mértékben. Igen. Hát figyelj, ez szép, ha érted, mire gondolok. Ez egy festmény. Igen, igen. Hát nagyon szeretem. Ha valami stressz, idegeskedik az ember. Te megunod, akkor eljövök polgármesternek ide. Mi a véleményed? Jó? Ne polgármesterkedek én itt. Ugye? De akkor nem tudsz olyan sokat a Dráván lenni. Igazad van. Nagyon szép. Nagyon szép. Gyönyörű templomotok is van, és természetesen itt is kétféle zászló. Mesélnél erről? Így van, itt is, hát ugye a horvát-magyar, az 75 éves volt a templomunk idén, a falusiak építették 75 éve saját maguk ezt a templomot, Szent Mise is horvát és magyar nyelvű is, két nyelvű is szokott, tamburás Szent Mise is szokott lenni, ami szerintem gyönyörű, és itt is próbáljuk tartani a tradíciókat, meg hát majd invitálni a fiatalokat is, mert ugye az idősebbek most már jönnek, de nem valaki már nem tud úgy, és akkor ugye a fiatalok is vegyenek ebben részt. Fontos nekünk ez az egyházi vonal is. Polgármester részt vesz? Polgármester jár templomba? Így van, szoktam én is. Nem minden vasárnap, de nagyobb ünnepségeken, vagy akár húsvét, karácsony, a nagyobb rendezvény búcsúba, akkor itt szoktam lenni mindig, meg amikor tehetem, és van rá időm, akkor itt vagyok én is természetesen elől, direkt ezzel is példát mutatva a fiataloknak. Hogy szólítják? A gyerekek? Igen. A mama. Mamának. Mama. Akkor én is mamának szólítom. Tudja, hogy miért jöttem? Hát valamit mondott az unokám. Az unoka, az unoka csak maga hívhatja unokának, mert mindenki úgy hívja, hogy a polgármester. Mesélne nekem erről a rossz csontról, amikor kisgyerek volt? Ja, hát akkor elég nem volt rossz, de csintalan mindenhol ott volt, ahol nem kell. Ez mit jelent? Rosszalkodott? Visszabeszélt? Nem fogadott szót? Nem beszélt, nem, hanem kint, ugye, virágokat is, neki ment a virágnak, neki ment a szőlőnek, belement az árokba, aztán ilyesmiket csinál. Azt mondja meg nekem, hogy mit szeretett a Balázs, amikor főzött neki. Mi volt a kedvenc kajája? A palacsintát azt tudom, hogy nagyon szerette. Azt nagyon szerette, azt mindig. Mama, csináld meg a tésztát, majd én kisütöm. Mikor olyan 12 éves volt. Azt, de úgy a kaját, hát mindent megevett. Nem, most hirtelen nem jutott eszembe, hogy gyerekkorban, ugye hát az már régen volt. Én meg Pádéken vagyok. De hogy is, hol van az még? Mama, azt mikor tudta meg, hogy a Balázs indul polgármesternek, és hogy ő lett a polgármester? Mi lett a véleménye erről?
Már volt már ugye a családban polgármester. Hát, jó véleménnyel voltam, de ugye ő szeretett volna az apja után, hogyha lehetséges, az emberek ugye megválasztják, és azt továbbra vinni, amit az édesapja is ugye csinálta, minél többet a falunak, hogy igyekszik ő is nagyon, akár csak az apja. Nagyon jó ember volt. Büszke lenne rá az apukája? Nagyon. Nagyon. Nem volt még egy ilyenem azért, mert a fiam a faluban, aki annyira igyekszik, mint ő. Nagyon szerette a falut. Nem itt lakott, de nagyon szerette a falut. Én is többször rá is szóltam, minek ennyire nem szabad vele betegszel. De amíg fiatal vagyok, ha nyugdíjas vagyok, akkor csak pecázok azok. Szegény. Mama, azt azért tudja, hogy van itt a faluban 2 ember, akinek a polgármester szót kell, hogy fogadjon. És abból az egyik maga. Magának szót fogad, ugye? Még mindig. A polgármester. Ha amit tudok, tanácsolom. Mert ő azért fiatal, még nem is, inkább városban többet lakott, mint itt falun. Itt csak az apjával jött, ugye? Büszke rá maga is, mama? Igen, nagyon büszke vagyok rá. Szófogadós, hát szerintem okos gyerek. Meg így igyekszik, az meg nagyon jó, ugye, hogyha igyekszik. Igen, jó. Hát sok mindent akar, mondom, egyszerre, fiam, nem lehet egyszerre, hát az, oda kell egy kis idő is. Kérhetek egy szívességet? Jó sokáig vigyázzon rá és segítse az életét, hát jó? Igyekszek, ha. Itt még a műfád is új. Szép lett. Kívül belül. Igen, ez is nemrég újult föl meg, mint ahogy a hivatalunk is. El kellett rá várni, ez régen egy ilyen mozi volt, moziterem, utána lett műfáz színpaddal, de most ugye nagyobb lett, új arculata lett neki. Vannak érdekességek ugye a festményekről, mit mondtál? Igen, hát az összes kép az drávasztáráról van a faluról, a templomunkról, a kistó, a dráva, a játszótér. Mit szoktatok rendezni? Az összes falusi rendezvény itt van, tehát mindent ide van csoportosítva? Igen, próbálunk ide csoportosítani mindent, farsang, adventi ünnepségeket, a falunapon is nyitva szokott lenni, de akkor itt a mellette lévő füves területen is vagyunk, tehát általában ide, főleg ha már szép. Akár esküvő is volt már itt, ballagások, hogyha úgy van, meg szeretnék. Nem látok itt ringet. Nincsen a faluban, nem csináltál egy csapatot? Még? Nincsen. Meg már mondták, hogy jó lenne, megedzenek a fiatalok. Idő. Ugye, mi a legdrágább a világon, szokták mondani, az idő. Az, hogy legyen rá, ha úgy lesz rá időm, meg majd energiám, akkor később nagyon szívesen oktatok. Csak úgy szőrmentén említettük ezeket a szerkentyűket, ami ott van melletted. Megmutatnád ezeket nekem? És az nem is bánnám, hogyha esetleg felhúznád ezt a kesztyűt. Nem bántalak. Nem? Nem. Már régen volt rajtam, hát az a kesztyű, amivel edzek, versenyeztem. Ugye, az egyik. Ez volt a világbajnoki második? Ez volt a kezeden? Rég, akkor?
Hát azért, hogyha heti 11-et edzel, akkor mondjuk nem tudod. sűrűn eszi a kesztyüket is, ugye, ha az ember tönkre mennek, és az, hogy a VB-n, mert az 16-ban volt, azt nem tudom, hogy ez volt-e akkor rajtam. De az utolsó meccsen a VFC-n biztos, Másikat felhúzod? Már ezzel az is legyen rajtad. Úgy nem lehet? Ja, egyet tudsz csak? Azt akarnám megnézni, hogy nézel ki, mikor innen nézel ki. Tudod? Kettős vedezékből? Hát így persze, hát hogy tartod? Kíváncsi vagyok. Hát mégiscsak egy világbajnok, érted? Igen, meg így megérnek tőlem. Persze. Tehát akkor a saját árnyékodtól még most se félsz annyira. Annyira nem. Annyira nem. És nézzed, csak tudja. És akkor így van fenn. Azért az kemény, nem? Igen. Hát 10 unciás kesztyű, ezt engedélyezik versenyen. Ez a méret. Jó, az már elég kemény. Nem oda lehet ütni. Nyugodtan vedd le. Érdekes dolgot mondtál nekem, mielőtt még elkezdenénk visszamenni az időben, hogy sok esetben jobban izgulsz polgármesterként, mint egy nagy kemény meccs előtt. Mint valami ilyesmit mondtál volna. Így van, hát azt a választást tudom mondani, ugye az időközit, mikor megnyertem, és már ott is mondtam, hogy az sokkal durvább, mint akár a világbajnoki meccs előtt. Én sokkal jobban izgultam, mert tehetetlen vagy. Nem tudsz mit csinálni, várod azt, hogy mi lesz a vége annak a napnak. Ugye nyilván, meg hát aki versenyző, nyerni szeretne mindenféleképpen, meg hogyha már főleg, ha elindult valahol, mint ahogy versenyeken is, és az nagyon stresszes, az nekem sokkal stresszesebb volt. Vagy az, hogy megfeleljek az embereknek, vagy az, hogy mindenkinek jót csináljak, de most mondták és meg látom, és mindenkinek nem lehet, nem tud az ember jót csinálni. Ütöttek ki téged? Igen, ütöttek. Ütöttek ki. Hát sok meccsen volt. Úgyhogy, ja, az európai bajnok, kétszeres Európa bajnoktól kaptam ki, a 20-szoros horvát bajnoktól, például ő 5-szörös Szavata világbajnok a K1 Maxba, az elitbe benne volt. ők erősek, ők jók voltak. Tudod, miért kérdezem? Mert nem hiszem, hogy összehasonlítható a két fájdalom, mint amikor, mert polgármesterként azért csak érnek kritikák, gondolom, akármilyen kicsi a település, és azok is fájni tudnak, hogy össze lehet-e hasonlítani, hogy te fegyelmezettebb vagy, mint egy egyszerű polgármester, mint élsportoló. Nem tudom, hogy amúgy fegyelmezettebb vagyok-e, mint más, aki olyan, de hát nyilván az kellett, az a küzdősporthoz kell az önfegyelem. És a bármilyen stresszes helyzetben a nyugalom és a tisztán látás. Tehát ezt próbálom itt is azért alkalmazni. Nagymamád mesélte, hogy segítettél palacsintát sütni, hogy mesélni nekem az akkori Balázs Károly egy kicsit, hogy a te emlékezetedben milyen srác volt? Gyermekkorban? Akkor őszintén most már mindegy. Hát nem tudom. Úgy ott azt mondták, hogy nem voltam én rossz gyerek, azt mondják, hogy nincs rossz gyerek, ugye csak eleven. Hát akkor én eleven voltam, szerintem elég erőteljesen. Én mindent megpróbáltam, akkor se volt máshol. Elmesélsz valamit, amit így bealakítottál? Amit bealakítottam? És most már nem lesz belőle bajod. Hát leragasztottad a tanárszéket, vagy ilyesmi? Az is volt, órát raktam a tábla mögé, májkrémeskénre dobtam a plafonra, első osztályba, szaktanárival jöttem az első héten, vagyis osztályfőnökivel, a köppenyt lehúztam a WC-n, mert nem merek. Tehát minden, az ablakot kirúgtam, a lemezjátszót összetörtem, hogyha úgy volt labdával, tehát bárhol a játék, idézőjelben a rosszalkodás, az benne volt az emberbe. Hát nem voltam egy jó gyerek, utána se. Szerintem érdekes, kemény életutam van, akik ismernek, de viszont azt szoktam mondani, tehát volt az ember fent is, lent is nagyon mélyen, hogy nem lennék az az ember.
Tehát nem csinálnak semmit másképp. Most úgy gondolom, mert most nem az az ember lennék. Nem tudnám így csinálni a dolgokat. Nagyon nagy változáson mentem én keresztül. Főleg, ahogy édesapám elhunyt. Tehát hirtelen nagyon sokat kellett változni. Hogyha édesapád nem hagy itt benneteket, akkor neked megfordul egyáltalán a fejedbe, hogy levedd mondjuk édesapád válláról a terhet, és te legyél a polgármester? Megfordult. Előtte is beszélgettem vele, és akkor mondta ő, hogy neki ez elég volt, ez az utolsó. Ugye ő 58 éves volt 2 évvel ezelőtt, hogy elhunyt, és mondta, hogy ezt a ciklust még lenyomja, tehát 60 éves, és neki elég volt. Aha. Mert hogy elég, de amennyit tett a faluért, tehát annyi mindent tett érte, fejlődött a falu, amíg ő volt, hogy nem szeretné ezt átadni. Tehát nem volt rá az, hogy nem talál rá embert, hogy ki az, aki átvehetné, ki az, aki esetleg vinné tovább, vagy legalább megmaradna ugyanaz, amit elkezdett. És akkor mondtam neki, hogy mat leszek én, akkor a polgármester. Mit mondott? Hát ilyen kemény ember volt, meg szigorú, meg nem is, valamikor nem is szólt, de nem is kellett, és akkor gondolkodik rám, nézett, lennél? Hát mondom, tudsz jobbat? Mondom, minden menjen tovább. És akkor csak bólogatott. Fülest kaptál-e tőle? Rászkorodva. Kaptam. Persze, kaptam. Akkor még járt. Kaptam. Úgyhogy megvolt. Szerintem annak idején, abban a korban az nem olyan volt, mint a mai világban. Akkor persze rosszat csináltam, akkor túl egy tockos. Tockos, Igen, akkor belefért ez. Tehát kellett is hozzá. Nem akarok itt leragadni, csak kíváncsi lennék, hogy mit szeretnél, hogyha megörökelted volna a legjobban az apukádtól? Melyik tulajdonságát szeretnéd? És megvan-e? Hát, amit nagyon szeretnék, szerintem ritkán hozott rossz döntést, és ami a legjobban, nagyon jó emberismerő volt. Tehát valakivel találkozott, egy mondat után leszűrte. Nekem is mondta, ismerősökre, barátoktól, hogy ez ilyen ember. Volt, hogy mondtam, én naívabb vagyok sok, nem olyan, és mindegy, hogy mennyi idő. 1 hónap múlva, fél év múlva, 1 év múlva, pontosan, amit megmondott, akkor az olyan volt. Tehát nagyon jól ismerte az embereket, ki milyen. Meg jó döntéseket hozott. Hát ezt irigylem, remélem, hogy ha más nem, az élettapasztalattal majd ez jön. Képzeld el, hogy néhány olyan mondást mondok, amit a többi polgármestertől is megkérdeztem, hogy káros-e az egészségre polgármesternek lenni. Mit láttál apun? És hát, mit érzel magadon? Hát igen, ez szoktam mondani, hogy ugye apu itt volt, 9 évig volt polgármester, és mondta, hogy fárasztó, megint fáradt vagyok, azért akkor csak aludt, nem sok ideje volt akkor, de úgy ezt nem látja még akkor is az ember, pláne nem mások, és akkor biztos stresszes, akkor jön fáradt. Miért nem aludtál? Hát nem, mert 1:30-kor már fölkeltem, és 5-ig gondolkodtam, hogy ugyanezt történik most. Tehát most mindent tudok, hogy miért mondott, fölkelek én is 1:30-kor, 5 óráig nézelődök, mit lehet, hogy lehet, hogyan tudunk átcsoportosítani a dolgokat, hogy tudunk még többet csinálni, és az ember ebbe belerakja magát, vagy hogyan, és próbál minél többet, mint a sportban is, ugye, tehát a legfelső, a legjobb helyezés a tét, és arra törekszik az ember, itt is úgy van. Akár egy vállalkozásban, akár polgármesterként a legjobb legyen, a legtöbb legyen a falunak, a falusiaknak, a legtöbbet fejlődjön, hogy tud oda még esetleg pénzt, főleg így kisfalu vagyunk, nem olyan, mint a nagy városok, hogy rengeteg pénz folyik be, akár iparüzési adóból, vagy ilyesmi.
nincsen szinte semmi, amit mi megtermelünk, meg amit esetleg ugye a pályázatok erre nagyon jók, és hát így próbál előre menni az ember. Nehéz, stresszes, de nekem ez is egy kihívás. Tehát most ez egy másik küzdelem az életben. Tudod, azon gondolkodtam, hogy fiatalember vagy, nem sokára megnősülsz, és jókat egzisztenciális körülményeid vannak, panziók, étterem, stb. De nem fogsz tudni elmenni utazgatni, mert a polgármesteri szék ide köt. Ezen elgondolkodtál már? Hát igen, ezen elgondolkodtam. Plusz, hát ez valamilyen szinten ezzel jár. Hát a vendéglátás is leköti az embert, a polgármesterség is leköti az embert, ugye még akkor erre mindig szoktam húzni a 19-re még egy lapot, és akkor ugye állatok vannak, még pluszba kacsalibadisznó, kecske, birka, nyulak, mindenféle, hogy ugye kerek legyen a történet, hogy még jobban ne lehessen elmenni sehova. De én azt gondolom, hogy meg is szoktam osztani egy motto, hogy szerintem a múltunk a jövőnk. Az, ami régen volt, ahogy régen csinálták, én úgy gondolom, hogy ennek van jövője, főleg van itt lent jövője Drávasztárán, a turizmusba, ez a régi feeling, a Dráva part, ugye a tamburások, maga a horvátság, a tradíció, a két ország közötti, meg a testvérvárosunknak az erősítése, úgyhogy ez fontos, ez ugyanígy, mint a küzdősportban, tehát sokat kellett érte áldozni, nem volt buli, nem volt piázás, nem volt megvan a cél, és a cél szentesíti az eszközt. Azért feladja az ember, hogyha olyan van. Nyilván azért meg kell találni az arany középutat, hogy a család se sínledje meg annyira ezt a dolgot. De egyelőre meg remélem, hogy így is marad, támogatnak, úgyhogy tudják, hogy fontos nekem is. Felsoroltál sok mindent, és képzeld, ez lett volna a következő, hogy mit szeretsz a legjobban a te sztárádban, ebben a településben? Mi a legjobb? Hát maguk az emberek, az a közösség, hát elég zárt közösség. Ugye ez a horvátság miatt csak olyan lehetett ott polgármester, és valaki, aki ott volt, ott is élt egész életében. De nekem nem tudom, tetszik. Hát én oda születtem, ha nem ott éltem, de a fele énem, de én úgy gondolom, a nagyobb része az oda tartozik, az itt belül az ember magyar, de érzi azt az erős horvát vonalat. Befogadjátok itt egyébként szívesen az embereket, ha jönnek? Igen. Hát a vendéglátás, meg hogyha jönnek, meg megmutat, főleg akit érdekel, a mi hagyományaink, a mi tradícióink, akkor azt nagyon szívesen, meg nagyon befogadó közösség. És ha valaki ide akar települni? Ha ide akar települni? De az nagyon szívesen látjuk, főleg a fiatalok, gyerekesek, mert sajnos a falunak a nagy része már idősebb, öregebb, és az utánpótlással van ugye mindig a probléma, hogy már nem az van, mint régen. És ahogy ugye öregszik a falu, úgy ezzel lehetnek problémák, de hát nehéz itt lent a délvidéken, ilyen zsákfaluban, de igyekszik az ember, hogy vonzóvá tegyük. Próbálok én is, ha úgy van, munkalehetőségeket biztosítani, hát amennyire telik az embertől. Van is ugye iskola egyelőre, de ezt is szeretnénk megmaradni 1-től 8-ig. Hát ha úgy van, még óvoda is, mert a környező falvakból is járnak hozzánk iskolákba. Ott is vannak fiatalok, úgyhogy reméljük, hogy a jövőben szimpatikus lesz. A sztáraiak hogy szólítanak téged? Balázsnak vagy polgármester úrnak? Balázs. Balázs? Igen. Tekintélyed megvan? Nem a sportmódból.
Remélem, igen. Tehát szerintem először, amikor ide kerültem, akkor egy fiatal, soha nem volt ilyen fiatal polgármester. 3 polgármester volt összesen a rendszerváltás óta. Ugye, és mindenki idősebb, amikor már kerültél, 60, apu volt egy fiatalabb, hogy én 50 év körüliek. És akkor, hogy fiatal is vagyok, ismertek, tehát tudták ott a vendéglőnk 21 éve a faluban, meg előtte is, hogy ott voltam, de csak ilyen felszínesen. És akkor itt azért bizonyítani kell, hogy igen, nem fiatal, nem hülye gyerek, amit akar, azt a faluért akarja, azért, hogy menjünk előrébb. Ugyanígy megörököltem a képviselőtestületet is, a mindent, és akkor ők is észre lehet venni, hogy de szerintem amúgy ez normális, hogy bizonyítani kell. Tehát le kell rakni ahhoz az asztalra, mondjuk én is ezt tanultam édesapámmal, és akkor is szép lassan szerintem most már bíznak, meg hogyha olyan dolog van, akkor látják, hogy igen, nem lesz az rossz nekünk. 2 dolgot szeretnék. Az egyik, amit a polgármester kollégáitól is meg szoktam kérdezni, ha elintézem neked, hogy visszamehess a gyerekénethez, amikor 7-8-10 éves voltál és rossz csontoskodtál, akkor ezzel az ésszel, ezzel a tudással, ezzel a mentalitással mit mondanál neki a gyerekkori énednek most? Mit csináljon és mit ne? Hát, igen, valamilyen szinten, ugye, tudom, én is ezt, mert van egy 13 éves nevelt fiam is, úgyhogy, de hát hál' Isten jó gyerek, jó tanuló, nem kell annyira mondani ezeket a dolgokat neki, mert másabb. Hogy mit mondanék én neki? A szívére és a megérzéseire hallgasson. Én úgy gondolom, mert az jó tanácsadó. Ma nem végeztünk, még egy apróság, én nagyon büszke vagyok a te barátságodra. Teljesülnek a vágyaid, és sikerüljön minden, amit eltervezel. Az jó lesz a körülötted élő embereknek is. Köszönöm. És még egy szentimentális dolog talán itt a végén, de hát, hogyha jó helyre megy, nemrég ment el az apu, nagyon sok mindent köszönsz neki, sokat emlegettük őt ma, úgyhogy most felajánlom neked, hogy ajánljuk fel neki ezt a műsort, jó? Hát, ha még hallja, úgyhogy abba a frontkamerába egy mondatot üzenj neki, vagy ígér neki, vagy amit szeretnél, és köszönöm, hogy fogadtál ma. Én köszönöm, hogy itt voltatok. Hát nem kell neki üzenni, mert mindig itt van velünk nap mint nap, úgyhogy látja, hát remélem, hogy büszke rám. Visszük tovább, csináljuk.